Itt vagyunk a 17. kerületben, az egyik utolsó körkötőgyárban, és Kriston Jánossal fogok beszélgetni, aki ennek az üzemnek a tulajdonosa. Ez azért nagyon fontos számunkra, mert a szervetőkelmék is itt készülnek, és nekünk nagyon szívügyünk, hogy továbbra is itt készülhessenek, és teljesen 100%-os magyar terméket hozzunk létre. Elnézést kérek előre is a kis zajért, amit a háttérben a gépek okoznak. János, mióta van itt ez az üzem? Az üzem az a 90-es évek elején létesült, még a családom építette, és én 2002 óta foglalkozom a textilgyártással. Neked ez a szakmád? Gépészmérnökként végeztem Gödöllőn, de tetszett az ipar, meg a gépek, itt nőttem föl, és folyamatosan fejlesztettük, mindig bővítettük. Tehát jelenleg 35 kötőgép van itt, a kezdetekkor csak 8 volt. Akkor végül is beleszülettél, és ez egy szívügyed neked is. Így van, igen. Hányan dolgoztok itt? Hát itt három fő dolgozik. Igazából az öcsém, ő az üzemvezető, és 2 munkatársa van még. Ezek nagyon régi gépek, gondolom elég komoly szaktudás kell ahhoz, hogy javítsátok is őket, illetve te szoktad javítani? Én nem szoktam javítani, az öcsém ő ért hozzá. Hát igen, a legfiatalabb gépünk is 2002-es évjáratú, az nekünk még újnak számít, de igazából már az sem új. De egyébként a körkötészetben nem volt akkora technológiai fejlődés, mint mondjuk a szövedéknél, tehát nem gyorsult föl a gyártás annyira, igazából ezekkel is hatékonyan lehet még dolgozni, és jó minőséget lehet előállítani. Igen, ezen nagy hangsúly van, mert ugye a rendszerváltáskor volt az, hogy igazából elvágták a magyar textiliparnak a fő vérvonalát, és azt mondták, hogy nem tudunk elég jó kelméket gyártani, pedig hát nagyon jó minőség az, amit ti is létrehoztok, meg alapjáraton a magyar minőség. Ugye utána jött be ez a kínai, török importárú kelme, ami ugye sokkal alantosabb. Neked mi a véleményed erről igazából, hogy mennyire tudjátok az import kelmével tartani az árakat, vagy versenyezni, vagy mi a tapasztalat? Az árakat nagyon nehéz tartani. Itt Európában a gázárak magasabbak, mint akár Törökországban, vagy pláne távol-keleten. A munkaerő költsége is magasabb, de azért megpróbáljuk fölvenni a kesztyűt. Tehát árban tudunk közel lenni az importhoz. Ez egy óriási teljesítmény egyébként, mert szinte lehetetlen. Tulajdonképpen igen. És milyen típusú kelméket készítetek itt? Hát sokfélét, különböző egyfalas kelméket, szabadidőanyaghoz való kelméket, galléros póló alapanyagot, interlock kelmét, tehát amiből kesztyűk készülnek autógyárakhoz, különböző gyerekruha alapanyagok készülnek még itt, passzékelmék, amit akár vásznakra is lehet használni, munkaruházatos vevőink is vannak. Valójában ahhoz, hogy megmaradjon ez az üzem, milyen megrendelésre lenne szükségetek? Mert én úgy tudom, hogy a kapacitásotok nagyon gyengén van kihasználva. Hát igen, tulajdonképpen az állami megrendelésekre lenne szükség, ugye főleg a katonaságra gondolok. Ez egyébként tendencia most Európában, hogy több országban már törvénybe iktatták, hogy csak európai gyártású ruhákat hordhatnak a katonák. Lengyelországban ez már lezajlott. De jó lenne ezt bevezetni nálunk Németországban ezekben a napokban fogadják el ezt a törvényt, és azt gondolom, hogy ez egy tendencia lesz. Ez nemzetbiztonsági kérdés is, hogy esetleg egy konfliktus esetén nem biztos, hogy ideér az import ruha. Igen, ez bebizonyosodott a Covid alatt is, igen, ugye? Igen, én azt gondolom, mindenképpen fent kellene tartanunk egy kapacitást itt Magyarországon.
amíg erre van lehetőség. Igen, és ehhez az állami megrendelések mindenféleképpen nagyon szükségesek, hiszen mi, akik divatruházatot készítünk, nem tudunk egy ekkora üzemet életben tartani, bár mi is hozzá tudunk járulni mindenképpen hasznosan, igen. Az országban van még más üzem, ilyen kötőüzem rajtatok kívül? Néhány kötőüzem még megtalálható, de festőüzemünk csak nekünk van. Tehát amikor mi azt 8 évvel ezelőtt létrehoztuk, akkor még volt azon kívül még 3, de ezek már egyik se létezik sajnos. Tehát ott egyedüliként maradtunk meg. És úgy tudom, hogy múlt héten például a festőüzem is szabadságot kapott, hiszen nem volt elég megrendelésetek. Igen, ez így igaz. Tehát szükség esetén hagyunk ki heteket, egy-egy hetet, de ez semmiképp se jó. Tehát szükség lenne a folyamatos munkára. Én nagyon remélem, hogy megmaradtok, mert mi 15 éve így kezdtük el ezt a ruházatot gyártani, a szervetőt, hogy mindenféleképpen ragaszkodunk ahhoz, hogy teljesen magyar ruházatot készítsünk, és ezt a minőséget is így tudjuk garantálni a vásárlóinknak, hogyha itt festitek le, itt kötitek, hiszen akkor biztosak vagyunk, hogy mindig ugyanazt a terméket tudjuk mi is létrehozni. Igen, megvan az előnyünk, az előnyünk megvan, hogy rugalmasak vagyunk, tehát akár 1-2 héten belül tudjuk produkálni az egyedi színeket, ez importnál ez 3 és 6 hónap között lenne. Igen, és óriási színskálával tudtok dolgozni, hiszen ott a festőmester, aki segít ebben, igen. És a kéknek, meg a pirosnak, vagy a zöldnek bármilyen árnyalatát kifestitek, úgyhogy ezért én is nagyon hálás vagyok, hogy saját színekkel dolgozhatom általatok. Ha a jelenlegi helyzetet tekintjük, szerinted meddig tartható fenn ezen megrendelések mennyisége mellett az üzem? Illetve mennyire lenne még szükség ahhoz, hogy biztonságosan működhessen ez az üzem továbbra is? Hát az üzemek fenntartása az már igazából az a mi szorgalmunkon múlik, de nem kellene sokkal több munka ahhoz, hogy tudjunk fiatalítani. Itt nagyon fontos lenne nekünk fiatal szakembereket, hát tulajdonképpen nekünk kell kiképezni őket, mert oktatás már nincsen, és a festőmestereink nyugdíjba vonulnak hamarosan, tehát korlátozott idő áll rendelkezésünkre, hogy átadják a tudásukat. Nekünk ez lenne most a legfontosabb, és ehhez is kellene a több munka, hogy ki tudjuk termelni a plusz bérköltségeket. Tehát 2-3 embert még föl kéne vegyünk, és azzal tudnánk biztosítani a hosszú távú fennmaradást. Munkában nem kéne annyival sokkal több egyébként, de azért egy olyan 30%-kal szerintem többre lenne szükség. Nem vagyunk tőle messze. Milyen következményekkel járna az, hogyha bezárna az üzem? Hát ha bezárna az üzem, akkor Magyarországon megszűnne a textilgyártás teljesen, legalábbis ezek a ruházati anyagok, és csak importra szorulna az összes cég, aki még továbbra is szeretne dolgozni. A legközelebbi helyről talán Lengyelországból lehet behozni, de nem olcsóbb az most sem, mint Magyarországon megcsinálni, vagy Törökországból lehet. Tehát korlátozottak a lehetőségek, az átfutási idők megnőnek, a reklamáció lehetősége az gyakorlatilag minimálisra csökken, minél messzebbről jön az áru, annál kevésbé lehet reklamálni a problémák miatt. Hogy hát végső soron elsorvadna teljesen az itthoni gyártás, én azt gondolom. És akkor teljesen kitett lenne az ország az importáruknak, és ugye elég sok minden van, amit lehetne így gyártani, egyébként az állami szférát kiszolgáló szerveknek például. Kórházaknak is lehetne lepedőanyagot, amit ugyan nem mi szőnénk, de vannak még szövődék, akik elő tudják állítani, mi le tudjuk fehéríteni. Tehát az egy komoly mennyiség lenne. 8-10 évvel ezelőtt még jelentős mennyiség készült itthon, de fokozatosan kiszerveződött távol-keletre. De hozzá kell tenni, hogy a kórházaknak ez nem jelent kisebb költsége. Igen.
vagy esetleg a tűzoltóknak, a katasztrófavédelemnek, a rendőrségnek egyenruhát gyártani. Mi sokat a rendőrségnek jelenleg is dolgozunk egyébként, tehát azt nem lehet mondani, hogy nincsen állami munka, vagy megrendelés. A mentőknek csináltunk most egy nagyobb tételt, aztán korábban a MÁV-nak is csináltunk, Gyesevnek, nekik most újra tudunk gyártani egy kisebb tételt. Úgyhogy létezik az állami szektor, de nagyon nagy százalékban importálnak. És ezen egy picit jó lenne valahogy változtatni. Igen. Rengeteg embernek tudnának itthon is munkát adni. Igen, tehát csak egy kicsivel kellene több megrendelés ahhoz, hogy ez biztonsággal működjön továbbra is, és ezáltal mi is, akik ilyen konfekcióiparban dolgozunk, illetve saját ruhákat tervezünk, életben maradjunk a kelmétek által. Igen. Ez nagyon fontos. És egyébként a mi vásárlóink is most már sokkal tudatosabbak, és abszolút sokan értékelik azt, hogy itthoni terméket vásárolnak hazai kelméből, és ezáltal támogatják a gyárat is. Úgyhogy remélem, hogy egyre több embernek nyílik ki a szeme, és egyre többen lesznek azok, akik fontosnak tartják ezt. Nekünk szívügyünk maradt továbbra is. Nagyon örülök. Köszönjük szépen! Köszönöm.